Sziasztok! Ebben a mai videóban ki fogjuk takarítani onnan a tuja alól a leveleket. Remélem, hogy volt egy előző videóm, remélem, hogy szavazzátok a macskának a nevét, és úgy döntöttem, hogy majd szombaton fogom eldönteni, mi legyen a mindent külön videóban, és kezdjük is el. Félkézzel amúgy nehéz, úgy jobban bírom. Ezt rakom be ide. És azt, hogy a múltkori videóban, napiban elfelejtettem mondani, hogy a macskának azt, hogy a következő videóban majd azt szeretném csinálni, hogy megmutatni, hogy a macska ezt mennyit kap, hogy mik vannak a dobozban, a dobozon mik vannak rajta, miből készül, mert sokat nőtt, miután elhozták nekem, sokat nőtt, mióta ezt a sánkot teszik. Mert kétszer kisebb volt ez a macska, amikor megösítva, és átadottak ennek videóban. Úgyhogy annyira még innen ki fogom tenni ebben a videóban. Bocsánat. Ebben a videóban a levelet. Hát itt ez egy ilyen vágatlan videónak fogom megcsinálni. Megnézem, hogy milyennek a fény, a képernyő. Hogy a következő videó, ha hazajön a macska, mert most nem tudom, hogy hol van. Az lesz, hogy a macska mit eszik, és az azután nézem, hogy azt akarom mondani, hogy ezt kilapáltam a levelet, mert annyi videó után itten összeseprem a széthullott leveleket, mert azért szokott ennyi lehullni róla, mert a macska mindig idebent játszik. Nem? Úgy van, hogy a macskát mindig a házba, és cseréltünk, ugye ezelőtt a macska előtt, és a levelet levert. Nagyját nem kiszedtem, de akkor szóval, ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel, sziasztok!